Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves kiállítást látogató közönség! Mihaly Józsefet mindenki ismeri Komlóson. Elgondolkodtató dolog ez még egy kisvárosban is, de hogy hogyan lesz valaki ennyire közismert. A válasz erre, mert hogy Mihaly József fontos személyiség. Fontos tótkomlósi személyiség. A mai napon Mihaly József gyűjteményes kiállítására hívtuk Önöket. Nem kis meglepetést okozva mindannyiunknak. De meglepetése az, miközben tudjuk, hogy alkotói munkájának szünet nélküli folytonossága van. Nem, kedves vendégeink, ma úgy érzem, hogy ajándékot kaptunk Mihaly Jóskától. Igazi ajándékot, mert amilyen van, az nem az ajándékozásra nyer jelentőséget, az alkotót nem a szükséglet köti, hanem a bőség. És ajándék azért is, mert most itt vagyunk Mihaly József munkái közt, mert bizonyos fokú közösségi szenvedély nélkül valljuk be, nem város a város, még a kisváros is. Józsó, köszönjük az ajándékot. A művészet mindig váratlan segítséget tud nyújtani, hogy földi tartózkodásunkat elviselhetőbbé tegye. Józsó, Isten értes! Jó estét kívánok! Akkor engedjék meg, hogy én is csatlakozzam a pánoktor szavaihoz. Józsó, szígy i náš trošku aj Komlósan, nielen Šámčova. Pyšní sme na teba, veď jeme spoločne chleba a rozumieme si. Časy sa míňajú, i ty cez prácu si sa stál umelcom nám pred očiami. Želáme tebe ďalšie úspechy, nech aj osud ďalej vodí tebe ústrety. I ten tam hore, v nedohľadných výšinách, nech ti delí požehnanie. Józsó, milyen kis vagy, kicsit komlósi, nem csak Sámsoni. Büszkék vagyunk rád, hisz a föld kenyerét esszük, megértük egymást. Az idő múlik, s te kitartó munkáltal váltál művészé szemünk előtt. Kívánunk neked további sikereket, legyen áldott sorsod, az Úr odafent a láthatatlan magasságból adjon áldást reál. Utolsóként komlósi léthez hozzátartozik a kettős kötődés. Ennek már több száz éves évek hagyományai vannak. Józsóval is, mint ez szokás, megbeszéltünk. Mivel ő felmenői között is voltak szlovákok, hogy ezt eláruljuk, talán ezzel nem sértettük még senkit. Köszönöm végül. Kiállítás margójára. Te, aki komlósivá is lettél, bár a szomszédban születtél. Szétért, nemesért megszenvedtél. Azért is, akivé lettél. Szemeink előtt művészé váltál, hegyalomra álltál. Távlatodban reményt, erényt láttál, de mindig embernek maradtál. Isten, sors, adjon néked még hosszú alkotóéveket, szilárd érveket, hogy tovább bizonyíts, és tedd közelivé a lényeget. Antal György, Tóth Komlós, 2010. november 13-án.
Hát nagyon nagy köszönetet mondok Kancsó Jánosnak, aki rengeteg munkát belefektetett ebbe. És mindazoknak köszönetet mondok, akik részt vettek, segítettek, hogy így egybelássam